Mirke vyšlo slnko. Hejha. Vegyük össze a labdákat, jó? Szerintem később az emlékben. Regina Simolikova. To je zase ďalšia od nich. Čiže má chôdzu, má prvú Mirka, teda druhú. Chôdzu ide. Várjunk, egy labda hiányzik. Keressük meg mellett rúgva valahova. Rakjuk fönt lehet. Mikál, ne meneküljünk. Egy labda hiányzik. Üt meg. Ugye? Nagyon jó. Na tom krátkom účku je koľko krokov? 20? Asi tak. Ale nemala teraz druhú zastavenú. No, niečo si píše pán rozhodca. Matikám, hányra kell jönni holnap? Húha! És ha meg tudja csinálni, pontos nem lehet? De lehet. Meg tudja csinálni 30 többinek, akkor mennyire kell? A ügyességének is legalább 35-nek a keresőknek is 140-nek. Či to je jaká lodička, či čo to je? Mirka, nehraj sa, už to hoď. Arra ment egy kanyart a Blumerlészet kérdező? Arra körbe. Ja, ott megy olyan visszafelé. Miért rakta el a kutyát? Nem rakta el. Két kutya van nála. Kutyával megy. Jó,
Hát falára unod maga. Ez egyébként, Gabi, hogy az elkezdett elbukik, és akkor én végig kell csinálni. Dáme na Facebook toto. Igen, utána meg már lazán, de nem tudom. Ale pán rozhodca to už považoval. Pán rozhodca to už považoval za dráždenec, za motiváciu. Antike hány hangját, mert akkor legalább fehérjéd is. Ale strašne rýchlo je. Tam to jedzie. Trzeba sobie zdjąć. No widzisz. A ty nie jedzie, jedzie. Szegény darázs. Nem darázsol, szerintem szerepolják. Akkor darázs ma. Mi? Darázs. Beítettek a június 25-ig. Szerintem nem ott kéne, amit szeretnél, hanem ha már ott semmiképpen, ahol turisták vannak, és szerintem nem is kéne ilyet. Egyszerűen nem állnak olyan szinten a tudják, tehát nem kéne. Maximum már. Čo čakáš na rozhodcu? Alebo nečakala? Už je to jedno, už mala sedieť, vieš. Tam próbálnak valami, nem annyira kértem, hogy ezt kicsit darabot. Nem elti már overét. Legyen meg egy nem elheti meg. Koľko zo spánku strhávať. Neviem, či nemôžno ešte ten tvoj predmet. Čo to bolo vlastne? Tá bota? Topánka, no? Ona to odkúkala. Hát ő is úgy kúzik. Nem látod? De hogy miért szívjon? Próbálva nem tanítottam semmire, és ő azt hitte, mert eszembe volt egy szóbeli megállap, hogy ezt csinálom. És aztán 3 hónapig oda se bagozott a Péter, nem biztos, nem volt szerződés, nem volt szerződés, és én megmondom, hogy nem csinálom. Nem bánt, nem. Addig nem kezdem el az addig, aztán már nem tudom kezdeni. Nem volt motiváció, mert akkor így nincs hátrakat valami. Ja napravím tú vysielačku, ja ho mám na dráždim ho predtým. Tak môžeš ho trošku vydrážiť, ale nie zas tak, že budeš tu na, ja neviem čo. Ja ho potlopkávam a musíš s ním spraviť tých pár krokov? Áno, Hej? samozrejme. Najmenej 10 zase. 10 až 15. Addig nem fogja tudni, tehát az lesz, hogy visszaadja, vagy valami, vagy valamit csinálni. Viszont a Cseferiek a Moncsinak azt mondta, hogy ők 2 éves kor után ki tudják adni a kitát államilag. Engedélyezték nekik. A Bill nevidela, keď sa otočila. Valamit csinálok vele. Ez szar, egy ilyen bolero van. Kajára utazok. Tudom a bolero utazóra.